A kistök és a bátorság. Egyszer volt, hol nem volt, egy szép erdő szélén volt egy kiskert. Egész évben nagyon csendes hely volt, de ilyenkor ősszel, aki tököt szeretett volna faragni, errefelé vette az útját. A kiskertben, ami nem is volt olyan kicsi, rengetegféle fajta tök nődögélt. Voltak itt óriás tökök, kicsik, egészen picik, kerekek és hosszúkásak, zöldek, sárgák és narancsszínűek, csíkosak, pettyesek, amilyet csak el tudtok képzelni. Ez a csodálatos vadkert, mert senki nem járt ide gondozni, egy igazi menedék volt az itt élő állatoknak, növényeknek és azoknak, akik a város zajától kicsit távolabb akartak sétálgatni. Az idők során rajta is ragadt a Nyugalom kertje név. Itt élt Töki is, aki egy kicsit kisebb tök volt vele egykorú társainál. Még nem nőtt meg akkorára, hogy nagyságával és színével kitűnjön a többiek közül, ezért csendesen a többiek között álmodozott a nagy éjszakára, és félt, hogy ő itt marad. Ilyenkor Halloween környékén az itt élő tökök gondolata mindig körül kavargott. Remélem, engem választanak ki elsőnek. Biztos én vagyok a legszebb. Remélem, én leszek a legnagyobb. Jól állnak a csíkjaim? Ilyen és ezer hasonló gondolat repkedett a kert lakói között. Ez érződött a levegőben is. A madarak vidáman csicseregtek a napsütéses őszi napon, apró állatok szaladgáltak mindenfelé, és a sok sütőtök élénken vidáman ragyogott a téli nagy hideg előtt a szikrázó napsütésben. Már csak pár nap volt hátra a nagy napig. Ilyenkor kicsit sűrűbben jöttek-mentek az emberek. A kellemes őszi időben megálltak, megpihentek a kertnél. Sok tököt hazavittek magukkal, de azért még maradt jó pár kicsi is, és nagy is a nap végére. Töki csak gubbasztott a kert sarkában, nem tudta magát jól érezni. Gondolatai sötéten kavarogtak, amikor a bölcsbagoly mellé telepedett. Miért gubbasztasz itt a sarokban? Húzódott közelebb kicsit a bagoly. Tudod, válaszolta kissé remegve, bevallom, félek. Nem vagyok nagy, nem vagyok szép. Pedig én akartam a legfényesebben pompázó töklámpás lenni, tört ki belőle, és beljebb húzódott, hogy még jobban elbújjon. Hogy szeretnél kitűnni, világítani, ha itt bujkálsz? Itt nem látnak meg. Ha nem mutatod magad, nem talál rád senki, búgta oda a bagoly kedvesen, megnyugtatóan. Fogadd el magad olyannak, amilyen vagy. Légy bátor. Mutasd magad, és eléred, amit szeretnél, tanácsolta bölcsen a bölcsbagoly, és elrepült. Másnap Töki előbújt menedéke rejtekéből, és merengően bámult a hajnali nap felkeltében. Épp felszáradt a reggeli pára az élénk narancs színű bőréről, amikor sétálók hada pihent meg a Nyugalom kertjében. Egy csapat gyermek egyből felfigyelt rá. Már régóta keresgéltek lámpás után, de vagy túl nagy volt a kis kezeikbe, vagy nem találták elég formásnak, elég szépnek. Újjongva szaladtak szüleikhez, és jókedvűen kiabálták. Most találtuk meg a legszebbet, gyertek gyorsan! És szaladtak vidáman Töki felé. A szüleik boldogan mentek oda, és segítettek a gyerekeknek a kosarukba tenni. Hazavitték, és másnap a gyerekek izgatottan várták, hogy végre faraghassák a töklámpást. Töki, aki eddig félénk volt, most büszkén állt a konyhaasztalon. A gyerekek hamarosan elmerültek a munkában. A kis tök arca egyre vidámabbá vált, ahogy a gyerekek egy mosolygós kis szájjal és vidám szemekkel látták el. Kalapjára pedig egy kis zöld levelet ragasztottak. Az éjszakában a szemei, az orra és a szája annyira ragyogott a sötétben, hogy a legfényesebb lámpás lett a kerítésen mindenki csodálatára. Ragyogóan világított, és a gyerekek boldogan énekelték a kedvenc Halloween-i dalukat. Töki büszkén nézte a vidám arcokat, és örült, hogy végre megtalálta helyét a világban. A kis tök, aki régen félénk volt, most a legboldogabb töklámpás volt az egész világon. Aznap éjjel megértette,
hogy elbújva nem talált volna rá senki, soha nem érte volna el az álmait. Mindig hinned kell magadban, hogy te is vagy olyan jó, mint mások, és akkor sikerül az álmaidat teljesíteni. Itt a vége, fuss el véle!